Sziasztok, üdv mindenkinek! Ma kisebb méretű autókat hoztunk, de hát azért a biztonság kedvére az egyik versenyautó, de nem azzal fogunk kezdeni, hanem egy Ford Pumával, amiből az új változatot a fiúk nagyon szerették, az 1 literest is, de főleg az estét, az egy nagy boldogság volt, látszik Csabi arcán egy komolyabb bólogatás. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Én nagyon szerettem a régit is, és ez a régiek közül egy, ha jól tudom, egy eléggé sportos változat, igaz János? A Ágó Béla, ugye, aki a Fordnál a műszaki főnök, meg igen, ő tanít meg minden szerelőt, az régenben így beszélgettünk, hogy milyen régi Fordot érdemes venni, és nagyjából így könnyes szemekkel mesélte, hogy a Pumából, ha ez 1.7-es, az nagyon jó kis autó. És ez az. Igen, és ez az, és 1.7 125 ló ugye a szériában, tehát hogy nem értettem akkor se, de mondta, hogy higgyem el, hogy az, úgyhogy nagyon jó, hogy valaki elhozta, most kipróbálhatjuk. Ugye ebben annyi van még, hogy mondjuk nagyon pici a fék, de ki van cserélve, meg ugye a futóműben is ugye állítólag van ültetés. Erre Csabi viccesen megjegyezte kamerán kívül, hogy mondjuk ezt azért letagadhatja. Igen, nyugodtan. Hát, igen, tehát hogy én nem tudom, szerintem ez ilyen magas volt szériában. A hátulja biztos. A hátulja tutira. Egyébként azzal, hogy ez ilyen kis sportos, mokány modell, szerintetek a nem olyan régen tesztelt Fiesta ST-vel felveheti a versenyt, vagy azért ne várjak olyan időt? Kb. Oda várnám. Igen. Ugye? Ez az 51,5, 52, ilyesmi? Reméljük. Ura! Pláne ültetéssel. Ezzel a 3,5 cm ültetés nagyon adja. Volt ebből Super 1006. Szevasz haver! Volt ebből Super 1006-os, emlékszem meg még hegyen ment vele Kővári. Hát jó kocsi volt. Hát jó, hát dinoszauruszok között úgy előzgetett, igen. Nem, na játszátok. Annak, amihez köze van ehhez. Hát jó, nem sok. Az csak így nézett ki. Ez olyan, mint ebből is az utcai. Ebből is van utcai. Nem az az full élmény. elektromos. Ez nem az. Na játszátok le, ki kezd a pólóval. A vasutas. Csináld már rendesen, hát megy a műsoridő. Hülye. Menjél. Ha hülye vagy, akkor menjél. Igen. Ott hülye. De már mikor? De már mikor? Milyen hőmérséklet van, mert folyamatosan süt a nap, szerintem most már a padlónk is egész jó. 22. Mondom én neked. Megszaladt. Figyelj, olyan jó ez a kis forma. Na nézzük. Jól nézett ez ki Super 1006-osnak, széles, nagy szárny volt rajta, fú, de szerettem. Ugye akkor tájt volt az Opelnak is a Tigra. Bizony, igen. Ezek ilyen nagyon egyívásúak voltak kinézetre. Figyelj, ilyen kedves kék lehelletet azért küldött a múltjából. És ez nem tudom, hogy a gumitól és vagy a kipufogóból jött. Hoppá, mintha elúszott volna a hátulja. Hát én azt gondolom, hogy ez a jó képességű hideg gumi. is, meg ez a jó képességű gumi. És megijedt, hogy úristen. Nem jó az időnek, de a látvány segíti. De mit kell csinálni itt? Erőt átvinni? Hogy? De cserében van hangja, ugyanúgy, mint a Fiesta ST-nek volt, hogy úgy tudom, hogy hol jár. Úgy hallom, sokat nem kell váltani. Nem. Szerintem ez behajtotta egy ilyen harmadikba, vagy másodikba, és azzal... Ez második. Igen. Megmondom őszintén, hogy messze nem látom benne azt az agilitást, mint a Fiesta ST-ben. A Fiesta ST az kicsit. Ugye, hogy az kajferebb volt? Bár nem dőlt ez sem nagyon, tehát ez nem ment rosszul, de... Nem dőlt, de a kigyorsításon a Fiesta ST sokkal igen, stabilabb volt. Szépen elment. Igen, meg ennek kicsit ott hátul is olyan darabos a mozgása. Cserébe meg a sikáról csak egyet pattan le, az meg mindig jó hír, ahhoz képest, hogy azért ez nem egy fiatal csirke, tehát nem lennék már a gátlója. Az ülésnek nem lehet túl jó oldaltartása, mert azt néztem szembe, hogy Jani azért a másik oldalról jön vissza minden kanyarban, tehát hogy
Nem érzem, hogy olyan túl... Első kör 54,581, összidő 1 perc 42,537. Hogy nem merült le a stopperban az elem. A papám, figyelj, a remnél is szarabba tudott menni. Hát a rem jót ment. EcoSport 1.0, ha már házon belül 125 ló. Jézusom. Hát... Hát azért ez hát a 100 lovas Fiesta EcoBoost. ez nem volt annyira célos. Fúha. Hát. Ezek a jó potenzák. Ezek már impotenzák. Figyelj János, azt látom, amikor itt jöttél szembe, hogy az anyós ülésről próbáltam meg visszamászni nagyjából, annyira nem volt oldaltartása. Igen, és jól is esett. Gondolom. Ilyen jó kuplungszag van. De cserébe az, hogy ilyen rosszul nézett ki, az idő is szar. Tehát, hogy csudi jó a buli. Ugye hát ilyen 51 közepét vártunk, ebből lett egy 54 közepe. Úgyhogy komoly versenyben van például az 1 literes EcoSport 125 lóerővel, de még a Remi is jobbat ment nála. Azt hiszem, a hátsó gumi az nem is ereszt, mert az nem néz ki jól. Eleve azt éreztem, hogy egy ilyen TCRS setup van alatta. Igen. Ha elengeded a gázt, akkor már úszik a feneket. Tehát, Azt mondta Csabi is, hogy ott is megúszott, meg biztos hideg a gumi. Vagy nincs. Hát meg úgy elenged a nyomást, úgy. Nem bírja a stressz. És erőből, meg úgy egyébként? Hát figyelj, Nem. mindig amikor az öcsét kitalálja, hogy fúj, majd intézek nektek egy Van olyan egy haver, olyan autója van. Figyelj, ez 48-at megy, és akkor 56, és akkor szerintem csak az első számjegyet téveszti el mindig. Tehát, hogy már lassan ne kérjük meg, hogy ő hozzon kocsit, mert ez is Figyelj, csoda. lehet, hogy jó autó lenne, hogy a gumit lefelejtették róla, azt tuti. Tehát, hogy... De az ő aplauzát még így is gyorsan megnéztem 6 tizeddel, tehát hogy Akkor én értem, hogy ez az ő perspektívájában ez Neki egy jó az egy- autó. neki ez egy gyors Azért ez autó. egy komoly cucc. igen. Csabi, nézd meg, úsztasd be egy-két kanyarba, hadd lássunk, élménykedjünk. Figyelj a hátuljára, hogy Nagyon vigyázok vele. Figyelj a hátuljára, hogy jó sokszor előzzön meg. Ugyanakkor nekem tetszik a forma még mindig. egyébként marha jó a váltója, meg mondom, szerintem ha normális gumina lenne, szerintem sokkal jobbat menne. Persze. Így az van, hogy itt csúszkálsz vele össze-vissza az órával, ha néha betalálsz, akkor meg egyből a feneke, bár mondom, inkább a balosokban ment el a feneke, és most már átva a hátsó keréknyomást, azt lehet, hogy értem is. Az jó lesz majd, amikor a tulaj nem tud hazamenni vele, mert mi leeresztettük benne a De a gumit. öcsét hozta ki. Az jó lesz, amikor az öcsém nem tud vele hazamenni. Azon fogunk mosolyogni sokat, lehet posztolunk Én is róla. szerintem a másik autóval nagyobb élmény lesz menni. Én ültem abba, Az haladós, nekem nagyon tetszik. Murván, figyelj. A Martin is elmegy a búcsba, meg a Peugeot is, hogy ilyen autót gyártott. Na nézzük, mit tud Csabi alatt. Ez az 54, ez egy, hát figyelj, a totális időkben Toyota Verzo, meg ilyenek vannak. Meg a csodás Makina nem téli gumi nyugkormánya. Az is jó volt, hogy elindultam vele, akkor felengedem a kuplungot minden, nem pörög el, akkor adok egy kicsit nagyobb gáz, ahogy Olyan kék füst volt, mint annak a Igen. igen. Ne tedd. Sose vagy biztonságban. Ez nem az a műsor. De ez még jobban fájt, mint a Láttam, hogy mennyire jöttél át. És ugye itt van két Tartozás. kukli, hogy veszünk a popot. Én érzem azt, hogy a kuplungja is oda lett, mert ilyen furcsán De felpörög a nekem motorja. nem csúszott végig. Nem? Csabinál azt érzem, hogy 3-szor felpörgött az egyenesbe. Akkor lehet, hogy rossz helyre váltott. Vagy... Ja, vagy még az lehet, igen, hogy nem talált fokozatot. De egyébként azért pörög fel, mert egy csomószor pörög alatt a kerék. Hű, de beúsztatod 4 kerékkel. Most is a beef belső kerék, tehát hajt, csak... Várja, hát tényleg a jobb hátsóban, meg ha 0,8-as nyomás van, akkor már sokat mondod. Igen. Ez igazi élethalál. Igen. Tehát műsorunk első felének címe, hogy ne hozzatok autót a laptimingba. A második fele meg... Öcsi egyik haverjáé. Öcsi Ford. Csak Daihatsu-val, miről beszélsz? Igen, Egy óráig, igen. ott is, na de mindenhol kapar alatt a kerék. Nem is értem, tehát az egész ilyen komikus, nem?
De ez a 4 kerekes becsúszás, ezt lehet, hogy élvezi a Csabi. Igazi ilyen alátekert kormányos, ilyen igazi bután. Na halljuk. Tudtak-e rontani az időt? Köridő 54,498, összidő 1 perc 42,468. 17 század, tehát kiautóztátok. Te nyertél 17 századdal. Ezreddel akkor. Ezreddel, bocsánat, igen, 17 ezreddel. 17 ezred? Na. Mostanában igen közel autóztok egymáshoz, azt kell Főleg ilyen mondanom. csúsztechnikákra. Ebből minden megvolt, tehát ez ennyit tud. Tehát egy körön kikaptál 17 ezreddel, viszont abból egy 1/10-es győzelmet hoztál 2 körön. Azt a rohadt, de jó. Tehát ott figyelj, ott lemostad a csávot. Mostanában eléggé közel mentek egymáshoz, tehát én azt gondolnám, hogy ez megvan az alapszarszint. És ezzel a kocsiból ezt kihoztátok. Ez ennyit tud. Most mi mentünk ennyire szarul, vagy a kocsira gondolsz? Nem érzem. Nem. Szerintem ti jól mentetek. Az, hogy bár alattad az látunk, alátekert kormányos kék színű füst, így igaz ilyen oktató módon, olyat még soha nem láttam tőled, de most ezt is megtapasztalhattam. Muszáj volt valamit, egyébként teljesen mindegy. Tehát ennek az autónak megváltás az egyenes. Mert a kanyar. Azt néztem, hogy nagyon bátran haigáltad be 4 kerékkel. Igen, mert ha jó, beengeded a hátulja, semmit nem fog most, vagy a gumi, vagy nem tudom mi, de ahogy Jani is mondta, de élveztem, ha elcsúszik a hátulja, mert legalább az elejének nem kell annyit fordulni. Aha. Tehát szerintem az megváltás volt neki, hogyha valameddig elcsúszott a hátulja, annál kevésbé volt alulkormányzat. Azt mondja, hogy ezért csúszik a kupra, mondom, nem, hanem forog alatt az íves. Nem, csak forog a kerék. Tehát ehhez képest a Fiesta ST egy űrhajó volt. Igen. Egy rakéta. Mondjuk időben is, legyünk őszinték. Na, szóval urak, ez volt a Humor János unja, úgyhogy megyünk át a Rally 4-re egy pici szünet után. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. És akkor az adás jobbik része, amit János láthatóan nagyon vár, de nem bír magával, az egy Peugeot Rally 4. Dobszoló lett volna. 200, ja, ez egy dobszoló lett volna? Hát ezt még gyakorolt. Peugeot 208 Rally 4. Letöltök mindjárt egyet. Jó. Amiről ugye azt kell tudni, hogy 2 helyen építették az autókat ugye a világban, ezt egyszer végigkövettük, az egyik egy magyar műhely, ugye a TRT, a Tagai, a másik pedig portugál autók. Ez a kocsi egyébként pedig Nacsa Gabi barátunké, aki nyilván bérbeadóként üzemelteti ezt az autót, és a tavalyi szezonban nagyon komoly nevek is mentek vele, nagyon jól, többek között Josep Bassas, a spanyol, aki ugye Lettországban mutatta meg, hogy lehet ezzel gyorsan menni. Gabitól gyorsan meg is kérdeztem, hogy okosban valami beállítást adjon. Hát még ő se láthatta, mint bérbeadó, mert a spanyolok hozták a beállításokat, majd el is vitték. De egyébként a románok nagy sztárja Major Norbi is ült az autóban, és ő is nagyon pozitívan nyilatkozott róla, meg természetesen ment Magyarországon is, és most megkaptátok ti is. Ami számomra egy nagyon pozitív hír, hogy Michelin gumin kaptátok, mert ugye alapvetően majdnem minden bajnokságot a Pirelli támogat ebben a kategóriával, tehát én még ezen az autón Michelin gumit nem láttam, de most látok. Másra csak a gába. Technikailag pedig ugye azt kell róla tudni, hogy 1,2 liter, 3 henger turbó, jelenleg 208-209 lóerőnél tart valahol a kocsi, és 290 Nm, ugye 2 kerék első hajtás, 5 összekiváltó. Ezek a száraz adatok, és ugye ez az utódja annak a kategóriának, amit nagyon szerettetek, meg amivel Janival mentünk is eleget az R2-esnek, de ugye ilyenből még csak Fordban ültetek. Ez a felvezetés, János, mit vársz? Ez is szép rövid felvezetés volt. Alapvetően nagyon sokat én nagyon szerettem, de hát ezt tudod is a 208 R2-t, ahhoz képest egy kicsit kisebb a köbcenti, de viszont kapott egy turbót, tehát nyomatékban azért sokkal erőbb vagyunk. Emiatt lehet, hogy nehéz is lehet majd kigyorsítani, de majd kiderül. Amikor forgattuk, ugye ezt is, ha valakinek van ideje, nézzétek meg, mert tényleg nagyon érdekes részek voltak az autó építéséről. A Tagai Tomival forgattunk róla, az utolsó teszten ott voltunk, iszonyat jól szólt, mikor egyesével ugye úgy adják át, hogy végig kell csinálni egy folyamatot egy mérnökkel, és ott oda-vissza szaladgált vele a Tomi, az nagyon jó volt. És utána pedig ugye először, akkor megnéztem, akkor pont a Bassas bennem nagyon megragadt, hogy megy vele. Tényleg iszonyat gyorsan tudnak vele menni, gyakorlatilag összkerekes autókat veregetnek velük. Meg ugye ami szomorúbb, hogy
rally 3-asokat is így elkapkodják, hogy is mondjam. Sajnos nem elkapkodják, hanem nemzetközi szinten, aki ezzel jól megy, az megveri a rally. Gyakorlatilag szerintem kimondható, az FIA elrontotta ezek a kategóriáknak a besorolását, mert egy rally 3-as az összkerekes, nehezebb és alig erősebb. És 6 lóerővel erősebb. Igen, tehát hogy igazából itt egy furcsa kettőség van. Azóta persze már megjelent a Clio is ebbe a kategóriát, Rally 4-be. Tehát most én azt gondolom, hogy ez meg a Clio a két legerősebb autó, és a Ford egy picivel lassabb, de hogy most ebből mit tudunk meg kiautózni, azt nem tudom. Csabi, te is azért már ültél ilyen kétkerekesekben, nyilván a szemcsihez közelebb állnak, de azért ez egy nagyon jó autó. Én, amire utalta Jani, hogy mennyire agresszív, én amikor Martinnal tesztelgettünk, aszfalton nem lehet mellette megmaradni. Tehát rendesen majd halljátok, hogy azért az ALS olyan benne, meg minden, mint hogyha egy komoly erőt jönne. Tehát tényleg nagyon-nagyon durva a kocsi, de nagyon kíváncsi vagyok, hogy ezekből a lassabb kanyarokból hogy fog kijönni, te mit vársz tőle? Hát nézd azt, hogy 1080 kg az mindenképpen előny, tehát ilyen szempontból ugye súlyelőnye is van, az R2-es az viszont ugye, vagy hát a R3-as, az összkerekes ugye az nehezebb, hát lehet, hogy csak 6 lóerővel erősebb, de az összkerékhajtás eleve szerintem több mint 6 lóerőt elvisz, plusz még súlyhátrányba is van, tehát nem véletlen, hogy ebből aki jól megy, az gyors, és azt meg láttuk az eredményekben, hogy ez az autó kifejezetten nagyon gyors, már mint úgy értem, hogy ez a típus. Úgyhogy kíváncsi leszek, hát néhány ilyen autóval mentünk már, én jobban szeretem, ami hátulhajt, de ettől független viszont volt már pozitív meglepetés, mert ezek is egy jó beállítással nagyon szépen tudnak viselkedni, úgyhogy kíváncsi vagyok rá. Játszátok le, és akkor a szokásos módon mindkét pilóta lenyomja a köreit, és akkor utána majd értékelünk. János? Menjen ő, melegítsen. Egyen jobb volt, de még mindig gyakorolnod kell. Ebből nem tudnánk megélni, János, a dobszolóidból. Nem is akarok. Most egyes. Nem rakta át izébe. Majd azért... De most már igen. Milyen érdekes. Milyen hangja, mi? Ezt mondtam, hogy nem lehet velete megmaradni. Ugye valaki is megy ott a Kalkucson, azt hiszi, hogy egy lőtér van, nem versenypálya. Igen. Vele váltott. Igen. Aztán alacsony neki a mesé. Elképesztő. És egy-kettes 3 hengeres. Jobban szól, mint a Evo, a nagyobb programon. Persze. Meg olyan váltási visszaesés, az nem nagyon van. Nem. Veszteség. Mondom, én az első teszten rendesen beszartam a kocsi mellett. Hát figyelj, már a hangokért megérte. Na halljuk. Egyszer ezt át kéne ilyen izének. Az első kör ideje 48,119, az összidő 1 perc 29,867-es. Figyelj, 46.500 meg 47 nullánk van korábbi R2-esekkel, ez meg ugye 48.119, úgyhogy akkor vagy pálya, vagy gumi, vagy valami. Úgyhogy tőled várjuk a megoldást, kedves János. Megkapod az erőt, azt mondja, hogy besorolás csapott hátul. Nem versenyautóba is sikerült besorolnunk? Basszus, kócs, de kár érte. Ó, de kár érte. És aztán ilyen tök csendesen visszajött. Igen.
Csabám 48.1, ami azért furcsa, mert 2 másodperccel lassabb, mint a Ford, de lassabb a sima Peugeot R2-eseknél is, mert abból is volt már 46,5 meg 47.0. Holott egyébként meg ránézésre jól nézett ki. Mi lehet, ami hát az más? A rajtnál is csak pörgött alatta a kerék, nem indítottam el a rajtprogramot, és azért csak pörgött a kerék. Aha. Meg nem tudom, a bejáratokon küzdöttem, meg kigyorsításnál sokat kellett várnom, tehát lehet, hogy még a gumihőmérséklet hiába melegítettem, ennyit nem volt ott, nem tudom, de... És érzésre milyen a kocsi? Érzésre pedig jó volt vezetni, csak annyi, hogy a kijáratnál is hiába állsz vissza a gázra, csak lecsúszott az ívről, tehát nem behúzta rendesen, szépen elcsúszott azonnal, úgyhogy a kijáratoknál is nagyon csinyán kellett gyorsítással bánnom. Ez a hatalmas méretű ALS, amit majd hallasz kívülről, hogy nagyon vicces, mert jobban szól, mint egy R5, ez nem tol bele nagyon a kanyarokba? Tehát Nem, egyáltalán nem. Úgyhogy ez teljesen rendben van. Lehet, hogy túl szűkek ezek a kanyarok, tök hülyén hangzik, de... Elképzelhető, csak nekem nagynak tűnik az időkülönbség nagy, biztos, hát gyorsabbnak kéne lenni, úgyhogy ez így túl lassú. Hát, ha most jobb lesz. Megnézzük, János. Nem jó. Tudom. Hát, ha egy kis gumihőmérsékletünk van. Igen. Milyen a pályánk? 20 fok fölött van, nem? Az 20 fok, 22 volt. Az tök jó. Elvileg az rendben kéne, hogy legyen. Egyébként ugye erőben meg mindenben tök jó. Hát tehát élvezetes nagyon. Tehát szerintem ez ilyen gyorsabb kanyarokon nagyon kellemesen lehet. Jánosnak volt rajtprogram. Aha. Igen. Na és ezt a hangosabb. Aha. Rendesen hangosabb, mint egy erőt. Vagy mondjuk hangosabb, mint a Mitsubishi Intro. Igen. Az 1.2-es 3 henger. Például nekem a sikánnál, hogy kijöttem mind a kétszer, elég komolyan ellen kellett kormányozni, még annyira nem pattant, egyszer nem volt hőmérséklet, és elúszott az egész. János már jobban tart. Lehet, hogy most már kezd alakulni. Jobbnak tűnt. Jónak tűnt nagyon, kíváncsi vagyok. Első kör ideje 48,085. De csak egy tized. Összidő Hát az sem 400. 9,515. 3 tized két körön. Alig. Akkor nagyon meglepő. Akkor lehet, hogy gumi. Lehet. Hát, hogy gumi. Nagyon gurulós? Tehát a gumi rajta ilyen semmi? Akkor biztos, hogy az, mert nem lehet ennyivel lassabb. Főleg, hogy egyébként meg marha menőn néz ki. Tehát, hogy nekem az a fájdalmas, hogy nem látom benne, hogy lassú lenne. Igen. Nem lehet jó kigyorsítani se. Aha. Akkor viszont biztos, hogy gumi. János minimálisan tudtál javítani pár századdal, 48.085, ami nekem nagyon meglepő, mert egy-másféllel lassabb, mint a konkurensek. Gumi? Ne, egy altrészt, másrészt, ha megnézed a köröm legelejét, akkor nem fogsz meglepődni. Tehát egyrészt egyfolytában forgott alatt a kerék, ugyanaz. Azt néztük, hogy a rajtprogram ellenére is forgott. És igen. utána pedig gondolkoztam, hogy hát 2-esbe hagyjam, vagy 3-asba, minden. Addig gondolkoztam, míg utána elrontottam a féktávot, és itt túlcsúsztam, és onnan jöttem vissza. Aha. Tehát alig bírtam befordulni, tehát ott szerintem sok tized elment. A rajtba is, meg külön a nagyon erős. Milyen az élmény mondjuk a szívóhoz képest? A szívó sokkal egyszerűbb szerintem vezetni. Itt már megint az volt, mint most a R5-nél a múlt héten, hogy a másik körre már rájöttem, hogy kell bedobálni a kanyarokba, még a kanyar bemeneten is a féken kell állnod, és így, hogy ússzon, de még akkor is az van, hogy annyira erős ez a 290 Nm, hogy itt majdnem egyenesbe kell várni, hogy akkor gyorsít el. Aha. Tehát iszonyatosan erős tényleg, brutális.
nem is gondoltam, hogy egy 2-es turbóból ilyet kihoznak. Hát ez ugye a hangján is hallatszik, Igen, utána nagyon megy, ami még furcsa, így elsőre, és valószínűleg a elfékezésben is ez is szerepet játszott, hogy sokkal nagyobb pedálerő kell ahhoz, hogy fogjon a fék, mint az R5-be. Tehát a R5-be odalépsz, és itt meg rendesen izomból kell nyomni, mint egy régi Tehát a szervó rásegítés az nagyon minimális. Valószínűleg kisebb tapadású talajon vagy esőben ez jobb, mert sokkal inkább érzed a különbségeket. Viszont itt elsőre szokatlan volt, tehát már igazából a második körben sikerült szerintem egy jó féktávot venni vele, mert először mindig azt éreztem, hogy túl sokkal megyek be, mert ugye nyomom a pedált, ahogy én gondolom, de nem lassulunk akkor át, aztán kiderült, hogy azért nem, mert még jobban kell nyomni a pedált. Tehát, hogy... Akkor mondhatjuk azt, hogy mondjuk a szívóval könnyebb volt valamilyen jó szinten gyorsan menni, meg könnyű volt megtanulni, itt megharcolni kell azért, de utána tudsz gyorsabb lenni. Igen, meg azt mondtam Gábornak is, hogy nekem alapvetően ez tetszik, tehát amikor már rájöttem, hogy tudom mozgatni a fenekét, meg azt gondolom, hogy ez a gumi már nem egy acélos rajta, akkor azt gondoltam megint, hogy otthon vagyok, tehát hogy élvezem, amit csinálok. Csak tényleg az volt, hogy elsőre ilyen szokatlan, tehát hogy nem, mivel már próbáltunk hasonló autókat, nem ez vagy szokva. És csak utána jössz rá, ja, itt jobban kéne ezt nyomni, másképp kéne bemenni, tehát hogy meg kell tanulni. És valószínűleg ezért van hatalmas különbség mai, ha nézzük, hogy a pilóták között, tehát aki erre rá tud érezni, az valószínűleg elképesztő gyors, a többiek meg megragadnak egy X szinten. X évet ült. Sok időt tud eltölteni benne. Igen, annak szerintem sokkal könnyebb vele gyorsan menni, mert ugye a szívónak a nyomatékát sokkal könnyebb kezelni, ennek már azért meg kell érezni, hogy hol van az. Akkor spoilerezek egy kicsit, sokszor szóba került a mai adásban a Rally 3, jövő héten az jön. Igen, tök jó. Ezt a hetet meg köszönjük nektek, hogy itt voltatok. Insta, Facebook, YouTube, kövessetek mindenhol, és jövő héten találkozunk. Sziasztok! Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.